van? Nikotinamid, adein, dinukleoid. Nem értesz a kémiához. Gondjaid vannak a matekkal. És a fizikát is utálod. Képzeld magad egy olyan helyre, ahol bármi lehetséges. És bárminek az ellentéte is. Itt bárki lehetsz. Na hát ugye járnom az udvarlás úgy történt még a mi korunkban, hogy ugye nagyapádokra téjesznek az elnökit, azt én úgy kint kapálgatok, gyomlálgatok a téjesznek a földjén, egyszer csak látom, hogy jön az elnök, ilyen nagy, peckes úriember. Na hát látom, hogy szemezgetve nem kacsingat rám fele, azt megfogja a derekomat. Hát azért... Marika nén, ezt már hallottuk, most én jövök. I love you, baby! Vagy egyszerűen csak maradj önmagad. A próbákon vért izzadunk. De utána mindig jókat buliszunk. Tudod, hogy én hogy kezdtem itt a drámát? Hogy? És most? Ilyen lettem. És hogy beszéltem a drámatagozat előtt? Miért jelentkeztél drámatagozatra? Azért És most? a színpad egy varázslat. Én úgy gondolom, a színpadon nincs fáradtság, ott nincs harag, ott mindig csak a szép és a jó van. És milyen óráitok vannak? Színészmesterség, Színháztörténelem. ének, beszédtechnika, tánc. Sziasztok, leendő drámatagozatos diákok! Vaszkó Bence vagyok, a Móricz Zsigmond Színház művésze. Itt tanítok, óraadó vagyok itt. Azért lenne fontos, hogy jelentkezzetek, hogy minél jobban helytálljatok felnőtt életetekben. Sziasztok! Ő Kuti Patricia, a Nyíregyházi Móricz Zsigmond Színház színésznője és a Korányi Frigyes Gimnázium drámatagozatának egyik tanára. Ez nem csak azoknak a fiataloknak érdekes, akik színészek akarnak lenni, vagy színházzal foglalkozni, hanem minden szempontból egy sokkal összetettebb tudást kaptok. Mi itt rengeteget játszunk, rengeteget beszélgetünk, sírunk, nevetünk, és így folyunk bele a színházba és a színház csinálásba, és nagyon sokat megtudunk egymásról, nagyon sokat megtudunk magunkról, úgyhogy szerintem gyertek el, és akarjatok ti is nagyon sokat megtudni magatokról, rólunk és a színházról. Ezek a gyerekek valóban nem lesz mindenkiből színész, vagy kevesekből lesznek színészek, de a színház szeretete, a kultúra szeretete és tisztelete, maximális tisztelete, és azon túl egy kiváló kommunikációs képességű gyermekek. És ha megtetszett? Akkor gyertek el! November 16-án 9 órára a Nagy Károly Korányi Frigyes Gimnázium drámás termébe